Lexus NX, a Lexus idén megjelent kompaktabbik szabadidőautója, annyira intelligens, hogy szinte beszélget az emberrel, üdvözölhetjük egy kéznyújtással, nyitja a tükreit, éjszaka már a kilincs megérintése előtt LED-fényekkel üdvözöl. Kompaktabb, mint az RX, ez azt jelenti, hogy kemény 14 centivel, azaz egy szűk arasznyival rövidebb, ugyanakkor 4 felnőttnek ez is tökéletesen tágas utasteret ad, a csomagtere az nagyobb is, mint az RX-é, könnyű volt megjegyezni, 555 literes. Lehet összkerékhajtású, lehet hibrid is, ugyanakkor lehet csupán fronthajtású, és akár turbos benzinmotoros is. Ez viszont egy F-Sport verzió, ami csak is hibrid lehet, és csak is összkerékhajtású. Van benne egy 2,5 literes, soros 4-hengeres Atkinson ciklusú benzinmotor, ez 155 lóerős, van benne egy villanymotor elől, ami 143 lóerős, és van benne egy villanymotor hátul is, ami 68 lóerős, a maximális rendszerteljesítmény 197 lóerő. A központi monitoron mindig látjuk, hogy éppen melyik motor miként dolgozik. Ha kellően fel van töltve a hibrid akkumulátor, akkor kapcsolhatunk elektromos módot, most sajnos nem, és meg kell hagyni, igen ritkán engedélyezi az autó ezt a tisztán elektromos módot. Akkor viszont néhány 100 métert, akár néhány kilométert meg tud tenni emissziómentesen. Amúgy 5,3 literes vegyes fogyasztást ígér, a gyakorlatban nálam 8 liter lett ez az étvágy, úgyhogy meglehetősen kímélősen hajtottam. Sportmódban egy kicsit dinamikusabban mozog az autó, viszont túlzottan vérfesdítőnek nem mondható ez a motorhang. Nem rossz a gyorsulás, de nem annyira sportautós, nem csak a futómű adaptív, hanem adaptív tempómat is van az autóban, és sok-sok személyre szabhatósági lehetőséget is kínál. Válogathatunk különféle finom bőrkárpitokat, ez az F-Sport egy fekete bordó belsőt kapott. Felszereltségben nagyon sok mindent ad az autó, még a kedvenc téli extrém, a kormánykerékfűtés is megvan, tud autóholdot az automatikus parkolófék. Feltehető a kérdés, hogy mindezt mennyiért kapjuk meg, bő 10 millió forint az NX alapára, az F-Sport felszereltség még 6 millió forint, ez az autó 17,35 millióért kapható meg.